Sziasztok! Az idei évben sok helyen hatalmas pusztítást végez a paradicsomban a gyapottok bagolylepke. A száraz, meleg időjárás nagyon kedvező számukra. Apró lyukak a paradicsomon, virágokon, ezek az első jelek, majd az egyre lyukasabb, barnuló, rothadó paradicsom, melyben benne lakik a hernyó. Nálunk ez volt az első év, hogy megjelent a veteményesben. Nálatok is vannak ilyen lepkék, és kukacos lett a paradicsom? A szántóföldi növényeknél, mint például a kukorica évek óta jelen van. Az idei forró nyár miatt a környékünkön a kukoricák nagyon korán beértek, és sok helyen ki is száradtak. A búzát is korábban aratták, így a lepkék élelem után kutatva sokkal nagyobb mértékben megjelentek a veteményes kertekben is. A poloskával nagyon jól felvettük a harcot az idén, és alig okozott kártételt. Erre jött a gyapottok bagolylepke, ami amúgy egy migrációs kártevő, mely délről vándorol hozzánk. Meleg és szárazságkedvelő, így a mostani magyar időjárás tökéletes a lepkéknek. Gondolom délen is korábban beért minden, így jöttek ide az élelem után. Több növényt is károsított nálunk, de a paradicsomban a legnagyobb a pusztítás. Megjelentek a kukoricán, a paprikán, a csilin is. A kártétel a virágokon és a terméseken jelentkezik. A paradicsomon nagyon apró lyukat rág a hernyó, melyet sokan tévesen poloskaszívásnak gondolnak. Itt bemegy a növény belsejébe, és időjárás függő, hogy mikor jelenik meg először az észrevehető kár. Nálunk, mikor az első terméseket károsítani kezdte, akkor kizárólag a nagy paradicsomokon volt csak kártétel, majd később már a virágokon, borsó méretű terméseken is. A lepke a levelekre, virágokra teszi a tojásait, melyből kikelnek a lárvák. Egy nyáron akár 2-3 nemzedéke is lehet a lepkének, azaz a hernyó bebábozódik, és lepke lesz belőle. Nagyon fontos, hogy időben észrevegyük a bagolylepkéket, hogy igazán hatásosan tudjunk védekezni ellenük. Este láthatóak leginkább, napközben a levelek alatt bújnak meg, legalábbis nálunk. A paprikából szoktak felrepülni. Érdemes felromon csapdát kihelyezni. Nálunk nagyon szeretik a trágyás vizet, nem tudom, mit szeretnek rajta, de ebben is nagyon sok bagolylepkét találunk. Van egy nagy edényünk, amiben csirketrágya van áztatva, majd felhígítva, és abban szoktam döglött lepkéket találni. Ha elég gyors vagy, akkor el is lehet őket kapni. Meg szoktam bolygatni a paprikától, elbújnak, majd mozdulatlanul állva figyelem, hogy hova szállnak le. Általában a levélfonákjára szoktak. Ott tenyérrel összecsapom, de tényleg nagyon gyorsan rá kell magamat vetnem a lepkékre. Szoktam lepkehálót használni, de légycsapót is. Úgymond fejbeverem őket a levegőben, és hogy kicsit elkábolnak, elkapom őket. Lepkehálóval nagyon ügyesnek kell lenni, és gyorsan összefogni a hálót, mert az apró lyukakon nagyon könnyen át tudnak bújni. Védekezni biológiai szerekkel és vegyszerrel is lehet a hernyók ellen. A védekezés nehezíti, hogy a hernyók a paradicsomban élnek, bár nálam nagyon sokszor mentek át egyik paradicsomból a másikba, ilyenkor egy egész fürt paradicsomot is megettek. Szeretik az árnyékot. Az ilyen meleg időjárásban már májusban megjelenhet a lepke, és június-júliusban már károsíthat is. Az ősszel kikelő lárvák pedig bebábozódnak, és a talajban áttelelhetnek. Azt olvastam, hogy a talaj felső 8-12 centis rétegébe bábozódnak be, így az idén, miután kiszedtem a paradicsomot a földből, árasztani fogom a talajt vízzel, hát ha így elpusztulnak a bábok. Minden olyan paradicsomot meg kell semmisíteni, amin a lepke kártétele érzékelhető, hogy ne legyen egy évben több nemzedéke, és a talajban se teleljenek át. Én vödörvízbe szoktam beleszedni a rossz paradicsomokat, így biztosan elpusztulnak a hernyók. Itt a vödörben látszik, hogy milyen sok hernyó volt a paradicsomban. Beleköltözött a zöld paradicsomba, a piros paradicsomba, a féléredbe, a picibe, a nagyba, tehát igazából nem válogat, csak paradicsom legyen. A hernyók változatos színűek, nálam kiskorukban barnásak, nagykorukban pedig zöldes színűek voltak. Tapintásra nagyon húsosak, kemény érzetük van, nem olyan kis puhák, mint a szőrös hernyók. A legbiztosabb védekezési lehetőség, ha felromont csapdával megfigyeljük a rajzását a lepkéknek, és a tojásrakás idejére időzítjük a biológiai vagy vegyszeres kezelést. Ez gyéríti a lepkéket és a frissen kikelő lárvákat is.
Ez azért fontos, mert, mint hogy említettem, a kukac az ideje nagy részét a növény belsejében tölti, ahova nem, vagy legalábbis nagyon nehezen tudunk eljutni rovarölőszerekkel. Én most a lepkék elkapásán kívül és a rossz paradicsomok összegyűjtésén túl semmivel nem védekeztem. Olyan meleg volt a nyár, hogy augusztus elejétől már nem kötöttek jól a virágok, és nem olyan nagy mennyiségű a termés, hogy amiatt vegyszert használjak, amit amúgy sem szoktam a zöldségeknél. Nem szeretném a sáskáimat, darázspókokat, katicalárvákat elpusztítani, meg az összes rovart, ami nálunk van. Biológiai szer is kapható, ami jó, vagy pedig a fürkészdarázs. Érdemes rovarhotelt készíteni, hogy megtelepedjen a fürkészdarázs a kertünkben. Én ezt fogom csinálni. Hozzászólásban szívesen megírom, hogy milyen szereket lehet használni. Azért nem említem a videóban, mert folyamatosan vannak ki vegyszereket, vagy sorolják át őket más kategóriába, és a biológiai szerek is változnak. Száraz meleg nyarakon a lepke tömegesen rajzik. A lepkék tojásrakása folyamatos a levelekre, virágokra, kukoricánál a levélre, a címerre, bibeszára. Maga a lepke szerintem elég jellegtelen színű, mindjárt meg is mutatom, hogyan néz ki. Az alsó szárnyainak hátsó felén egy jellegzetes sötétebb haráncsáv van, a hernyó körülbelül 4 centisre megnő, fénykerülő, a színe pedig változatos, szürkétől zöldig, feketéig bármilyen színű lehet. Fő ismertető jegye a háton és a potrokszelvények oldalán egy végighúzódó sáv van. Bábja világos barna, egy kúpos, fedett báb. Szerintem nagyon vagány feje van amúgy a lepkének, kimondottan jól néz ki. Sajnos egy kártevő állat. A gyapottok bagolylepke minden evő például a virágok közül a muskátlit, és a krizantén virágok bimbóit előszeretettel lyukasztja át és eszi meg. Tehát azokon is, ha bármiféle kártételt észleltek, akkor az nagy valószínűséggel a lepke kártétele. Jövőre nagyon fogom figyelni a lepkék rajzását a hatékony védekezés érdekében. Itt is fontos a megelőzés. Akkor kell lépni, amikor még nincs kártétel, utána nagyon nehéz. Mikor megjelennek a lepkék, utána 4-7 napra már megjelenhetnek a hernyók, ha elég meleg van. A hatékony védekezéshez ezért fontos a rajzás időpontját meghatározni, feromon csapdákkal és fénycsapdákkal. A hernyók kártétele elleni védekezést már a lepkék rajzásával egyidejűleg meg kell kezdeni. Addig kell cselekedni, amíg a hernyók nem rágják be magukat a virág vagy a termés belsejébe, mert ahogy mondtam, akkor már nem hat rájuk a szer. Szóval az idén a nagy hőség mellett a bagolylepkékkel is harcolni kellett. Nagyon át kell tervezni jövőre, hogy mit hova ültetünk, az idei forróság miatt teljesen át kell tervezni mindent, és másképp csinálni. Volt egy kísérleti veteményesem, és hatalmas volt a különbség a régivel szemben. Sokkal szebb és több termés lett. Most tervezem, hogy mi legyen a lepkékkel, azon túl, hogy lepkehálóval kergetem őket. Nálatok mekkora volt a pusztításuk? Remélem voltatok olyan szerencsések, hogy nem találkoztatok egy példánnyal sem. Köszi, hogy velem tartottatok, további szép napot, sziasztok!